Kedves testvérek, az Úr áldjon bennetek, Molnár Miklós vagyok. Dabasról jöttem, és csak annyit magamról, hogy 63 éves vagyok, egy feleségű, 4 gyerekem van, egy alomból, hál' Istennek, nem így indult a dolog. Na, rólam ennyi elég. A Hajdú Hatház a lényeg, itt hallottam már 2 bizonyságtételt. Tudjátok, az a helyzet, hogy én a teljes evangélium üzletemberekben szolgálok, ez egy világszervezet, egy nagyon jól ismert, rengeteg világ minden pontján, minden országban vagyunk. És az a helyzet, hogy a Daniel testvérnek az üzenete nagyon megragadott engem a feltámadását követően, amikor ő elkezdett erről beszélni. Kedveseim, hallunk itten gyógyulásról, szabadulásról, kinő a bal láb, kinő a jobb láb, csüket meggyógyul, minden. A kérdés az, hogy mi a lényeg, Isten mit szeretne? Egészséges embereket bemasírozni a pokolba? Bucira hízott, jó, frankó, nem éhező embereket? Vagy egészséges embereket a mennybe? Ugyanis, hogyha fontos az, hogy mi egészségesek legyünk, akkor az is fontos, hogy üdvösségünk. És az üdvösséget nagyon könnyű megnyerni, de könnyű elveszíteni is. És ami engem megragadott ennek az embernek a szolgálatában, és amelyet különben, ha nem értenék egyet, nem hoztuk volna el. Tehát elhoztuk Magyarországra, mert az volt a célunk, hogy ez az üzenet ki legyen sárgázva, tudjátok, ilyen neonnal. Ugyanis így halleluja, úgy halleluja, meg amúgy halleluja, meg drága az Úr, meg masírozunk, meg meggyógyultunk. Ez mind szép és jó, ez nagyon jó dolog. Csak az a kérdésem, testvér, hogy áll a mi dolgunk a mi életünkkel, a megbocsájtásunkkal, a mások emberiránt. De most annyit szeretnék kiegészíteni, hogy a drága testvér, nem tudom kivel beszéltem, azt hiszem, ilyen nővel beszéltem először, vagy Attilával. És akkor mondom, hogy hát mi szerveznénk, de van még, de ő is hívott engem, Attila is hívott engem, Genő is volt. Mondom, 2 malomban nem örül. Mert ők úgy gondolták, hogy mondom, én meg úgy gondolom, hogy nem jövünk el. Ezt most én mondom neked, testvér, hogy a Eket Csukó Dániel nem fog ide eljönni. Ugyanis az üzenete pont erről szól. Hello! Erről szól, hogy egyek vagyunk. Milyen egyek vagyunk, ha kifele azt mondják, 85 fal van közül, én baptista vagyok, én ez vagyok, én amaz vagyok. És amikor kimondod, hogy én karizmatikus vagyok, már áll a fal közötted, meg a másik ember között. Öcsis, hogy nem arról van szó, hogy kenjük be sárról. Itt Jézus meg fogja vizsgálni a dolgokat. Értitek? És ha nincs megbocsájtás, akkor nincsen teli találat. Tudjátok, amikor a nadrágba megy, az nagy baj. Isten pedig nem akarja, hogy a nadrágba menjen az üdvösségünk. Bocsánat ezért a kifejezés, de én szeretek érthetően beszélni az emberekhez. Úgyhogy én át is adom a szót, mert pörög az idő, itt az üzenetet ő hozza, Daniel Eket Csukó, aki Nigériából érkezett, és a többit majd magáról elmondja. A lényeg, hogy nagyon nyissátok ki a szívetek. Ugyanis nagyon fontos, amit hallani fog. És az első bizonyság az pont az, ami még meg se érkezett a Daniel, megtörtént a 2 vezető között, a 2 közösség között. Tudjátok, testvérek, megbocsájtani, elengedni. Amen. Áldjon meg az Úr benne. Hallelujah. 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 You know, I like the gypsies so much. Tudjátok, annyira szeretem a cigány embereket. You know why? Tudjátok miért? Your heart. A szívetek miatt. Amen. I preach everywhere, Mindenfelé prédikálok, but when I preach among the gypsies, I see open heart, I see they love the Lord. de amikor a cigányok között prédikálok, akkor látom azt, hogy nyitva van a szívetek, és látom rajtatok, hogy szeretitek az Urat. Amen. Hallelujah. If I want to stay in Hungary, I want to stay with the gypsies. Hogyha én Magyarországra költöznék, akkor a cigányokhoz költöznék. Hallelujah!
Figyeljetek! In Nigeria, we stand like this to hear the gospel. We don't look for comfortable place. Nigériában ugyanúgy csináljuk, mint itt most ti. Mi is ugye itt állunk a szabadban, és hallgatjuk, részt veszünk az Isten tiszteleteken, nem keresünk egy kényelmes helyet magunknak. Jesus was preaching everywhere. In fact, he find a place to preach, but there's nowhere to stand. He stand in the boat. Jézus ugyanúgy kereste egyszer a keresett helyet, hogy hol prédikáljon, nem talált helyet, hát erre beszállt egy csónakba, és a part közelében ott a csónakból prédikált. But listen to me. De figyelj! Today, Ma God will do a great thing here. itt Isten egy nagyszerű, nagy dolgot fog tenni. If you believe it, Ha hiszed, shout hallelujah. halleluja! Now, when I ask you to shout hallelujah, Amikor arra kérlek, hogy kiálts halleluját, if you don't shout hallelujah very well, ha nem kiáltasz jó hangosan halleluját, you are making me weak. akkor gyengévé teszel engem. But when you shout hallelujah very well, De ha nagyon erősen, hangosan kiáltod a halleluját, then you are making me stronger. nagyon erőssé teszel engem. Hallelujah! Amen. Listen, Figyelj csak ide. there is a problem. Van egy nagy baj. And this problem is killing the children of God. Ez a baj sok gyermekét Istennek, sok keresztényt megöl. And this problem Ez a probléma is killing the church. megöli az egyházat, a gyülekezeteket. And this problem És ez a probléma is making God not to be happy with his children. azt teszi, hogy Isten nem tud örülni az ő népének, a gyermekeinek. And today, És ma pedig the Holy Spirit will open our eyes. a Szent Szellem meg fogja nyitni a szemünket. And we will understand Meg fogjuk érteni azt, what is going on. hogy mi az, ami történik. This problem, Ez a probléma, let me give you a picture. hadd mutassak nektek erről egy képet. The picture is this. Erről szól a dolog. Somebody have a twin. Somebody Valakinek egy iker gyermekei vannak, ikrek. The two sons was born together. Együtt született meg a két fiú, But he was given food to one and refused to give food to the other one. de ez a szülő, vagy apa az egyiknek adott ételt, vagy anya, a másiknak viszont nem adott ételt. And this one is feeding very well. Az egyik nagyon jól táplált, Always looking healthy and strong. mindig egészségesnek, erősnek néz ki, But he refused to feed the other one. de a szülője nem adott a másiknak is ételt. Until that one became sick. Addig, amíg végül beteg lett. Still he don't care. De még mindig nem törődött vele. That one is crying. Az a másik, a gyenge, Food. kérek enni, Food. adjatok enni, Help me. segítsetek nekem, I am hungry. éhes vagyok. He don't care. Nem törődik vele. He was given food for only one. Csak egyszer kapott naponta enni. Every time. Minden nap. Take your food. Tessék, vedd az ételt. In the morning. Reggel, Eat your food. edd meg az ételed. In afternoon. Délután, Eat your food. másikat. In the night. Éjszaka, este. Always feeding this one. Mindig azt az egyet táplálta. And this one is dying. Másik már haldoklik. One day. Egy nap This one died. meghalt ez az alultáplált gyerek. I want you to think. Most gondolkodjatok bele. What kind of man is this? Milyen ember az ilyen, aki így bánik a gyerekével? You are wicked. Gonosz. That man is very wicked. Ez az ember nagyon gonosz. Why would you do this to this one? Miért tett volna ilyet ezzel a gyerekkel? They are twin. Egyformák, ikrek. Both of them need your attention. Mind a kettőnek odafigyelésre If van you feed szüksége. this one, you must feed this Az one. egyiket táplálod, másikat is etetned kell. That is the problem. Itt van most a baj, a probléma.
That is the problem. Ez a baj. If you feed this one, Az egyiket táplálod, you must feed this one. muszáj a másikat is táplálni. And let me tell you something. Hadd mondjak valamit. Those people Ezek az emberek, that refuse akik megtagadják to azt, feed the other one, hogy adjanak enni a másik gyereknek, there is a judgment ezekre ítélet jön for them. számukra. You are wicked. Ha így csinálsz, akkor gonosz vagy, You feed one, az egyiknek adsz enni, you did not feed the a other one. másiknak nem adsz enni. Now let me show you in the Bible. Hadd mutassam meg a Bibliában. I will give you the testimony. Elmondom nektek a I bizonyságomat. was dead for 3 days, 3 napig halott voltam, but I did not resurrect. de nem magam támasztottam föl magamat. Do you know why? Tudod miért? I cannot resurrect. Mert én nem tudok There feltámasztani is senkit. only one Egy valaki van who csak, can resurrect. aki fel tud And támasztani his valakit. Az name ő neve az, is Jesus. But do you know what happened to me? de tudod, mi történt I fel? was dead. Meghaltam. Deposited in the mortuary. Betettek a hullaházba. And my wife Feleségem and Renard Bonke és Reinhard and Bonke, other pastors, más pásztorok they prayed imádkoztak and they érte. asked God Megkérték Isten in the name of Jesus, Jézus nevében, raise Daniel. hogy támassza föl Dániel. Now God Isten pedig raise me from the dead. feltámasztott a halottak közül. There is a difference Van egy különbség. between being raised from the dead and being resurrected. Az, hogy feltámad valaki, vagy pedig feltámasztanak valakit a halálba. Nobody can resurrect. Senki nem tud magától Only feltámasztani. Jesus. Csak Jézus. But Jesus can raise people. De Jézus fel tudja He támasztani can raise people embereket. from the dead. A halálból is. That's what happened to me. Na ez történt velem. But before I take you to the De testimony, mielőtt elmondom nektek a bizonyságomat, I want to show you something. szeretnék mutatni nektek Open valamit. your Bible with me. Nyissátok ki velem a Bibliátokat. Did you come with your Bible? Hogyha a Bibliádat hoztad magaddal, Oh, the Egyptians of this side, they don't come with Bible. a cigányok nem szoktak magukkal Bibliát hozni? Okay, God bless you. Thank you. Open your Bible. Oké. Nyissátok ki, ha itt van. Luke chapter 12, verse 16. Lukács 12-16. Listen carefully. Figyeljetek jól I oda. want you to see this picture. Szeretném, ha látnátok, hogy mi van If itt you leírva. understand this message, Ha megérted ezt az üzenetet, your life will change forever. örökre megváltozik az életed. Luke chapter 12, verse 16. Lukács 12-16. And he spoke a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plenty. Akkor példázatot mondott nekik. Egy gazdag embernek bő termést hozott a földje. And he thought within himself, saying, what shall I do? Ekkor így gondolkozott magában. Mit tegyek? Because I have no more rooms where to store my fruits. Nincs hová betakarítanom a termésemet. And he said, this I will do. I will pull down my barns and build greater, and there I will store all my fruit and my goods. Majd így szólt, ezt teszem. Lebontom a csűreimet, nagyobbakat építek, oda takarítom be minden gabonámat és javamat. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thy ease, eat, drink, and be merry. És azt mondom a lelkemnek, én lelkem, sok javad van, sok évre félretéve. Pihenj, egyél, igyál, vigadozzál. But De God said unto him, Isten azonban azt mondta neki, thou fool, bolond, this night még ez éjjel thy soul shall be required of thee. elkérik tőled a lelkedet. Then who shall those things be which thou hast provided? Kié lesz akkor mindaz, amit felhalmoztál? So is he that laid up treasure for himself and is not rich towards God.
Így jár az, aki magának gyűjt, és nem Isten szerint gazdag. Now, I want you to listen to the last statement. Nézzétek meg az utolsó mondatot. He is laying up treasure for himself, but he is not rich towards God. Így jár az, aki magának gyűjt, és nem Isten szerint gazdag. There is a problem here. Itt van a probléma leírva. Do you know what he said in verse 19? Tudod, mit mondott a 19. verszakban? And I will say to my soul, Azt mondom a lelkem. my soul, Én lelkem, thou have much goods. sok javad van. Lay up for many years for you. Sok évre félretéve. Take your rest. Vedd, Relax. pihenj. There is too much food. Túl sok étel van. Egyél. There is too much drink. Túl sok ital van. After that, Ezután that man had a problem. ennek a embernek volt egy nagy baja. There was a man. Itt volt egy The ember. man Ez az ember received a miracle. egy csodát kapott. That year, Abban az évben his business prospered. a vállalkozása csodálatosan gazdag, sikeres. His farm prospered. Sokat termett a földje. He had a great blessings. Nagy áldásban volt része. And now he said, Most pedig azt mondta what magának, am I going to do? mit csináljak ezzel? The blessings is too much in my life. Túl sok az áldás az életemben. Okay, I remember what to do. Most már tudom, mit csinálok. I will break my store. Lerombolom a I will csűrjeimet, break my store. lerombolom a csűrjeimet, And then I will expand it. nagyobbakat építek, Then I will gather all my wealth. összegyűjtöm az összes javaimat, I will store them nicely. és szépen félreteszem őket. When I finish, Amikor kész vagyok, I know what to do. tudom, hogy mit teszek majd. He packed all the goods. Becsomagoltam mindezeket a javakat, He preserved all his goods, all the crops. minden javát félretette későbbre. No problem. Ezzel nincs is baj. Prosperity, A bővölködés no problem. nem probléma. More blessings, Még több áldás. no Ez problem. nem baj. Success, Siker? no problem. Nem probléma. So what is the problem? Akkor mi a baj ezzel az ember? Because in verse 20, 20. verszak. God said, Isten azt mondja, you fool, te bolond, I need your soul this night. ma éjjel még elkérik a lelkedet. And the man died. És meghalt az az ember. Why? Miért? I want to tell you. Elmondom neked. That man committed a very big sin. Nagyon nagy bűnt követett el ez az ember. The sin of this man is not because he prospered. Nem az volt a bűn, hogy gazdag volt. The sin of this man is not because he had money. Nem az volt a baj, hogy pénze volt. The sin of this man is not because he was successful. Nem az volt a bűn, hogy sikeres volt. So why did God say, you fool, tonight you will die? Akkor miért mondta Isten azt, hogy te bolond, még ma este meghalsz? The sin of this man Ennek az embernek a bűne is recorded in verse 19. 19. verszakban van leírva. In verse 19, 19. when the man gathered all the food, Amikor összegyűjtött ezt a sok ételt ez az ember, he said to his soul, azt mondta a lelkének, oh my God, én lelkem, that was the sin. ez volt a baj, a bűn. He said to his soul, Azt mondta magának, a lelkének, relax, pihenj, eat, egyél, drink. igyál, There is enough food van elég étel, ital, for many years. sok évre eltéve. That was the problem. Ez volt a baj. Do you know why it's a problem? Tudod, hogy ez miért baj? Why? Miért? Do you want to feed your soul Te akarod igazából a lelkedet táplálni? with potato? Krumplival? Why do you want to feed your soul with bread? Miért akarsz kenyeret adni a lelkednek? Why do you want to feed your soul with coke? Miért akarsz mindenféle étellel? Why do you want to feed your soul with chicken? Miért akarsz csirkét, kakast adni a lelkednek? You only feed your flesh with chicken. Csirkével csak a testedet táplálod, nem? You only feed your flesh with bread. Csak a te testedet táplálod kenyérrel, And you feed your soul a te lelkedet pedig with the word of God. Isten igéjével táplálod. God was waiting for that man. Isten már várt erre az emberre. When you make all your money, Amikor sok pénzt keresel, when you spend your time for business,
amikor az idődet azzal töltöd el, hogy mindenféle üzletbe vágsz, when you work hard for your business, keményen dolgozol, hogy sikeres légy az üzletben, also akkor spend time with the Lord. ne felejts el időt tölteni az Úrral. When you feed your flesh with your chicken, Amikor a csirkével táplálod a testedet, feed your soul with the word of God. akkor tápláld a lelkedet Isten igéjével. Your flesh A te tested and your soul, és a te lelked, they are twin. ők ikrek. Two of them need your attention. Mind a kettőnek szüksége van a te odafigyelésedre. And Jesus said, És Jézus azt mondta, a man ez ember shall not live by bread alone. nem csak kenyérrel él az ember. You can eat your bread, no problem. Nem gond, edd meg a kenyeredet, But you must give your soul food. de a lelkednek is enni kell adni. Now, what is the food of the soul? Most mi a léleknek az étele? If you don't have Jesus, Ha nincs Jézus az életedben, your soul is dead. akkor halott a lelked. But if you have Jesus, De ha ott van then Jézus, Jesus will give life to your soul. akkor Jézus tud életet adni a And then lelkednek. your soul needs to grow. És akkor növekedhet a Then lelked you is. give your soul breakfast. Akkor reggelit adsz a lelkednek. That is what it means to pray in the morning and to read your Bible. Ezt jelenti, hogy reggelente imádkozol és olvasod a Then Bibliát. you go to church Aztán elmész and gyülekezetbe. hear the word of God. Hallod Isten igéjét What megint. is that? Mi ez? You are giving your soul Megint food. adsz a lelkednek ennivalót. You want to grow. Növekedni akar. You grow your body. Növekedik a tested. You grow your soul. Növekedik a lelked. They are two in one. Kettő az egyben. You feed your flesh. Táplálod You a feed tested. your soul. Táplálod a lelkedet. The rich man said, Gazdag ember azt mondta, my soul, én lelkem, eat more chicken. egyél több csirkét. My soul, Én lelkem, eat more bread. egyél több My kenyeret. soul, Lelkem, drink more coke. egyél több kólát. And God looked down És Isten lenézett, and God said, és Isten azt mondta neki, this man is wicked. ez az ember gonosz. This man is wicked. Ez az ember gonosz. How can you give your soul a chicken? Hogyan adhat az ő lelkének? Hogy adhatsz a lelkednek csirkét? I expected you Azt várom el tőled, to hear the cry hogy halld ezt a kiáltást, of your soul. hogy a lelked hogyan kiált. The soul of that man was crying. Mert ennek az embernek a lelke kiáltott valami Help után. me! Segítsetek rajtam! I need life! Életre van szükségem! Help me! Segítsetek nekem! I am hungry! Éhes vagyok! And what does the soul want? És mit akar a lelkünk? Jesus. Jézust akar. Hallelujah! That is all the soul wants. Csak ezt akarja a And lelkünk. when the soul gets És Jesus, amikor a lelkünk megkapja now the Jézust, soul is hungry. akkor és a lélek The soul éhes, wants the word of God. akarja Isten The igényét, soul wants to listen to the word of akarja God. hallgatni Isten So that the igényét, soul can grow. hogy növekedhessen. The sin of this man, Ennek az embernek a bűne he is selfish. az volt, hogy önző volt. He was busy for money. Pénzt akart He keresni was busy for állandóan, prosperity. gazdag akart lenni, He was busy making business. állandóan üzletelni akart csak, He never cared about his de soul. nem törődött a lelkével. He cared about cigarettes. Mindig a cigiről He gondolkozott, cared about his drugs. állandóan kábítózni He akart, cared about his health. és állandóan az He egészségével go to the törődött. doctor to have a good health. Mindig azt akarta, hogy jó He egészséges legyen. cared about the girlfriends. Mindig a He barátnőzött, cared about his wife. mindig a feleségével He törődött. washed his car all the time. Állandóan az autóját He mosta, built a nice house. állandóan szép házat And the épített, soul is crying. és a lelke pedig csak sír. You are not doing anything for me. Nekem nem ad semmit, Everything for your flesh. minden a testet Your kapja. wife for your flesh. A feleséged a Your testet car for kapja. your flesh. Az autóra Your testednek money for van. your flesh. Pénzed a testednek Your van. house for your A flesh. házad a testednek Your van. chicken for your A flesh. csirkéd a What testednek van. about Mi van me? velem a I am lélekkel? your Te soul. lelked vagyok. I am important. Fontos vagyok. When your flesh dies, Meghal a your tested, soul will live. akkor még a te lelked When nem your hal. flesh will be dead, Akkor meghal a test, your soul cannot die. akkor nem hal meg, élni fog a lelked What tovább. about Mi me? van velem? I need life. Életre van I szükségem. need attention. Figyelemre van szükségem. Somebody help me. Segítsen már nekem. And you don't care. Te meg nem törődsz vele. Wicked. Gonosz.
Immediately you want to smoke, azonnal, amikor rá akarsz gyújtani, even if the place is not smoking area, még akkor is, hogyha tilos a dohányzás, you will go out. de kimész, Excuse me. bocsánat. Why? Miért? You care for your flesh. Törődsz a testeddel. Your flesh wants to smoke. A te tested cigizni akar. What about your soul? De mi van a lelkeddel? Maybe your soul don't need a cigarette. Lehet, hogy a lelkednek nincs is szüksége cigire. Maybe your soul don't need a wife. Lehet, hogy a lelkednek nincs is Maybe szüksége a your soul don't feleségedre. need a chicken. Nem akar csirkét a lelked. But your soul needs something. De valami mást akar a lelked. Jesus. Jézus. Now let me tell you. Hadd mondjam el most. Do you know how I know that? Tudod, hogy mindezt honnan tudom? I was dead. Mert én meghaltam. My flesh, A testem, my soul, a lelkem separate. ketté vált. It will happen to you. Veled is meg fog ez történni. One day, Egy nap you will part. te is majd ketté válsz. The Bible says, Biblia azt mondja, God was angry with this man Isten haragudott erre az emberre. because Azért, he was rich to himself mert önmagában volt, magának volt gazdag. and poor towards God. De Istenben szegény volt, azt olvasjuk. Did you see? Láttad? He was feeding the flesh Állandóan táplálta a testét, and not interested of the soul. de egyáltalán nem érdekelt, hogy mi van a lelkével. Rich in the flesh, Gazdag volt testben, poor in the soul. szegény volt lélekben. I will show you Megmutatom neki, what happened to me velem mi történt, when I died amikor meghaltam. and what happens to you És veled mi fog when történni? you are rich Amikor gazdag vagy, in the flesh hogyha testben vagy csak and gazdag, poor és szegény vagy in your soul. a te lelkedben. This man Ez az ember did not die because of the money he made. nem azért halt meg, mert sok pénzt keresett, He died azért halt meg, because mert after he made the money, miután sok pénzt keresett, he was making plans akkor terveket készített, how to spend his money. hogy hogyan költse el a But pénzét. he did not include God. De ebben nem vette be ebbe a tervcsinálásba Isten. He did not include his soul. Nem vette bele az ő saját lelkét sem. And God said, És Isten azt mondta, you fool. te bolond. Why did God call this man a fool? Miért nevezte Isten bolondnak ezt az embert? You are a fool Te is bolond vagy, when you don't care about your ha soul. nem törődsz a lelkeddel. You are a fool Bolond vagy, and also wicked és gonosz is when vagy. you have to win in your house Ha ott van a házadban az and you are iker, feeding one fiak, és and you don't egyiket want to feed the táplálod, other one. a másikat meg When nem. this one cry, you answer. Amikor ő sír, akkor When válaszol. this one call, you Ő answer. hív téged, But when válaszol. this one call, you pretend. Amikor másik hív téged, I akkor can't mit hear csinálsz? you. Úgy, mintha nem is I hallanád őt. don't understand. Nem értem, mit And akarsz. when this one asks for a bottle of beer, Amikor ő egy sört kér tőled, egy üveg I sört, give you beer. azonnal megadom When neked. this one say, I need a wine, De amikor azt I mondja, give you azt wine. mondja, bor, azt neki bort. I want to eat a pig. Azt mondja, hogy egy disznót akarok én. You will buy pig and give Megveszed this neki a one. disznósültet. Even sometimes, Néha this one, ez I want to eat poison. a tested még mérget is akar enni, mérgező dolgokat. Megadod neki. Do you know you buy poison and give this one? Tudod, megveszed a mérgező dolgokat és odadod neki. You don't know. Nem tudsz róla? If you want to know, you are giving this one poison. Pedig tudom, adsz neki mérgező dolgokat is. Take that packet of your cigarettes. Csak nézd, ott van ezt a csomag cigit. Check what they wrote there. Nézd meg, mit írtak rá. Tobacco is dangerous to health. A dohányzás halált okozhat. Poison. Méreg. No problem. Nem gond. I want to satisfy this one. Szeretném kielégíteni ennek a kérését. Anything for you. Minden rendben lesz Anything veled. for you. Miért bármit megadok neked? But this one is crying. De a másik ott sír. Please! Kérlek! I am also important. Én is fontos vagyok. You will soon realize Nem sokára te is rá fogsz jönni majd. when the flesh is over, Akkor a testnek vége, I will be left. akkor csak én maradok majd. Help me. Segíts nekem! You don't care. Nem törődsz vele. The soul is crying. A lélek csak sír.
When you die, amikor te meghalsz, that soul ez a lélek have no life, önmagában nincs élete, have no Jesus. ha nincs Jézusa. That soul will go to hell. Az ilyen lélek a I pokolba megy. was in hell. Én a pokolra kerültem. Now let me show you. Hadd mutassam meg neked, So that when you die azért, hogy amikor majd te meghalsz, and go to hell, és ha a pokolba you mennél, will know what you did to yourself. akkor tudjad, hogy mit tettél You magadnak. know you were so wicked. Akkor tudhatod, hogy You olyan gonosz never care voltál, about your soul. nem törődtél a lelkeddel. Lukács evangéliuma, Chapter 16 verse 19. 16. fejezet 19. After this, I will now tell you the testimony. Ezt felolvasom, és utána elmondom a bizonyságomat. Now listen carefully. Most nagyon figyeljetek oda. This is the story Ez az a történet, of two people who died. ami két olyan emberről szól, akik mind a ketten meghaltak. After reading their story, Miután elolvastuk a történetet, now this one is the Bible. ez a Biblia, itt van, It's a story. ez egy történet. I will now go to testimony. Utána pedig elmondom a bizonyságomat. I am a living witness. Én egy ilyen élő bizonyság vagyok. We read the story. Elolvassuk a történetet, I'm not too sure. lehet azt mondod, hát nem vagyok egész biztos, hogy ez így történt. It's the Bible, but I'm not too sure. Igen, a Bibliában ott van, de nem vagyok olyan biztos. Today, De ma I am too sure. én teljesen biztos, I was there. én meghaltam, és ott voltam. If you listen Ha figyelsz jól to the Bible, a Bibliára, you are not too sure. akkor nem vagy talán egész And you biztos. listen to the testimony, De ha meghallod a and you bizonyságomat are is, still not too sure. lehet, hogy még mindig nem vagy túl biztos a No dolgodban. problem. Nekem még ez se gond. One day, Egy nap majd you will die. úgyis meg fogsz halni. And you will go where I went. És akkor majd te is oda kerülsz, You ahol én will kerültem. go where the Bible is talking Oda about. fogsz kerülni, ahová You will see with your eyes. saját szemeiddel is fogod látni majd. Maybe it will be too late. Hát lehet, hogy akkor már túl késő lesz. The reason why God brought me here Isten azért hozott ma engem ide hozzátok, is to open your hogy eyes, megnyissam a to szemeiteket. let you know Hogy tudjátok ti is, you are a twin. hogy iker testvér You vagy. are a twin. Két részből állsz. You are two in one. Kettő az egyben vagy. You have your soul, Van lelked, your spirit, szellemed, you have your body, és van your tested, flesh. a te húsod. Two in one. Kettő az egyben. When you care about your flesh, Hogyha törődsz a testeddel, do you care about your soul? törődsz a lelkeddel is. Or are you so wicked? Vagy olyan gonosz vagy, You don't care about the soul. hogy nem törődsz a The lelkeddel. soul have no breakfast. Nem kap The reggelit a soul have lelked. no dinner. Nem kap The vacsorát a soul have lelked. no caring. Nem törődsz And vele. everything is the flesh. Mert The minden flesh. az testet kap meg. You leave this wife, you marry another wife. Elhagyod az egyik feleségedet, elveszel egy másik valakit. Why? Miért? You want to satisfy the flesh. Hát, mert a testi kívánságodat akarod kielégíteni. You buy another car. Egy másik autót You want to veszel. satisfy the flesh. Megint a testedet You akarod build a kielégíteni. better house. Nagyobb házat épít. All is for the flesh. Mind a testedé. What about the De soul? mi van a lelkeddel? Rich in the flesh, Gazdag volt testben, poor towards God. szegény Istenben. Do you know why? Tudod miért? When the flesh dies, Amikor a tested meghal, the flesh is going back to the soil. a test visszamegy a földbe. And the soul will come out. És a lélek pedig kijön a testből. Somebody help me. Valaki segítsen rajta. It's over. Vége minden. The flesh is finished. Vége a testnek. I don't have anything to do with the flesh anymore. Semmit nem tudok kezdeni már ezzel a I want to testtel. continue. Szeretnék tovább élni. Continue to wear. Folytatni, de mit folytatni? Either move on to heaven Valaki vagy a mennybe megy, or you move on to vagy a hell. lelke a pokolba megy. I will show you. Megmutatom ezt nektek. Some people drop their flesh. Vannak emberek, akiknek a testük meghal, And that is not the end of the movement. de ez még nem az egésznek a That vége. was not the end. Ez még nem volt a vége. The flesh is over. A testnek vége. But they move on. De ők maguk még mennek tovább. And there was a certain rich man which clothed in fine linen, and he fed sumptuously every day. Volt egy gazdag ember, aki bíborba és patyolatba öltözött, és nap mint nap fényes lakomát rendezett. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of salt. Volt egy
Lázár nevű koldus is, aki ott feküdt a gazdag előtt, fekélyekkel tele, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. és azt kívánta, hogy bárcsak jól lakhatna a gazdag asztaláról lehulló morzsákkal. Moreover, the dogs came and licked his sores. De csak a kutyák jöttek hozzá, és nyaldosták a And sebeit. it came to pass that the beggar died and was carried by the angels unto Abraham's bosom. And the rich man also died and was buried. Történt pedig, hogy meghalt a koldus, és felvitték az angyalok Ábrahám kevelére. Meghalt a gazdag is, és eltemették. And in hell he lifted up his eyes, being in torment, and seeth Father Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. Amint ez a pokolban, kínok között gyötrődve, felemelte a tekintetét, látta távolról Ábrahámot, és kevelén Lázárt. And he cried Ekkor and felkiáltott: said, Father Abraham, Atyám Ábrahám, have mercy on me, könyörülj rajtam! and send Lazarus that he might dip a tip of his finger in the water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. És küld el Lázár, hogy újja hegyét mártsa vízbe, és hűsítse meg a nyelvemet, mert igen gyötrődve lángban. Listen, Figyelj, there is a problem. megint itt egy probléma. The Bible said, Biblia azt mondja, and there was a certain rich man. volt egy bizonyos gazdag ember. The Bible said, Biblia azt mondta, he dressed very nice, hogy nagyon szépen öltözködött, he ate very well. nagyon jól evett. But the Bible did not tell us his name. De a Biblia nem mondta meg nekünk a nevét. Why? Miért? Rich man is not a name. Az, hogy gazdag ember, az nem egy név. And the Bible went further. És még a Biblia többet is And mondott. there was a poor beggar És volt egy szegény koldus, who was sick, aki beteg volt, but his name is Lazarus. de akinek a neve az volt, hogy Lázár. Why did the Bible tell us the name of the poor man and he did not tell us the name of the rich man? Miért mondja el nekünk a Biblia a szegénynek a nevét, a gazdagnak meg nem mondja el a nevét? Why? Miért? I will tell you now. Elmondom neked most. And the Bible also said, A Biblia azt is mondja, the poor man died hogy meghalt a szegény ember. and he was carried by the angels. Angyalok elvitték őt. I want you to open your eyes. Szeretném a szemeiteket megnyitni. Who is with the Bible there? Kinek van Bibliája? Open you want to. I want you to read for us. Jó, akkor most szeretném, hogy elolvasnátok valamit. Verse 22. A 22-es verszakot. Please read. I want to hear from your own Bible. Valaki felolvassa? Luke. Lukács 16:22, hangosan. Anybody. Bárki. Lukács 16:22. 16:22. 22. Are you here? Hangosan. Come. What did he say? When Lazarus died, Amikor Lázár meghalt, he was carried by the angels. angyalok felvitték. And when the rich man died, Akkor gazdag he meghalt, was buried. eltemették. Why? De miért? I have the answer. Megvan a válasz. I was dead. Én halott I know voltam. what happened. Tudom, hogy mi történt velük. Third question. Harmadik kérdés. First question. The Bible did not tell us the name of the rich man. Első kérdés. Miért nem mondja meg a gazdag ember nevét a Biblia? Second question. Második. Why is Lazarus carried Miért vitték fel Lázárt az by angyalok? the angels Az angyalok. and the rich man És a gazdag buried? el lett temetve. Third question. Harmadik kérdés. The Bible said, Biblia azt mondja, 23. Can you read for me again? I like your reading. 23. 23-as verszak, testvér. Ezt is olvasd fel, kérlek. Szeretem az, amikor te olvasod fel, mondja Daniel pásztor. The rich man, A gazdag ember, after he died, miután meghalt, what are you talking about? most miről is beszélünk? The rich man died Meghalt a gazdag, and was buried. eltemették, He's not supposed to see anything anymore.
Úgy gondoltuk, hogy talán ő már nem fog soha többé semmit sem látni. Dead and buried. Meghalt, eltemették. Why is he still seeing and is still talking? De miért lát még mindig valamit, és még miért beszél még mindig? After the rich man have died Meghalt, annak ellenére and buried, eltemette. the Bible said, Biblia azt mondja, in hell, hogy a pokolban he lifted up his eyes. felemelte a tekintetét. Oh, so when somebody is dead, Tehát ha valaki halott, he will still see something. akkor mindig látni fog dolgokat? You are two in one. Igen, kettő az egyben vagy. You are twin. Tehát ikertestvér You are vagy. feeding one part of you. Egyik részedet You tápláltod, are caring for one part of you. egyik részedről töröd, And you don't care for the other one. nem törődsz a másikkal. You are very wicked. Akkor gonosz vagy. And this one is crying. És ez a másik részed sír. Help me. Segítsetek nekem! I am part of your life. Te életednek a része vagy. I am also important. Fontos vagyok. Help. Segítség! You don't care. De nem törődsz vele. It happened to the rich man. Ez történt ezzel a gazdaggal. When he died, Akkor meghalt. hey, I thought it's over. Azt gondoltam, hogy mindennek I am vége. dead and buried. Meghaltam, eltemettem. But life continued. De az élet folytatódott. In A hell, pokolban he lifted up his eyes. felemelte a szemét, He saw Lazarus. látta Lázár. The same Lazarus who was begging him food. Ugyanazt a Lázárt, aki könyörgött, hogy adjon neki ételt. When both Koldusban. of them was alive. Amikor még mind a ketten éltek. When both of them was alive, Amikor mind a ketten éltek. Lazarus was begging him for food. Lázár könyörgött ételt. Now they are dead. Most meghaltak. When he saw Lazarus, Akkor látta Lázárt, he screamed, akkor felkiáltott. Father Abraham! Ábrahám! Hello! Hallod, te ott! Can somebody hear my Valaki voice? hallja a hangomat? And Father Abraham turned around. Ábrahám megfordult. Who is calling my name? Ki az, aki az én nevemet It's kiabálja? me! Én vagyok! The rich man! Gazdag ember! If you don't know Nem me, ismersz engem? Lazarus knows me. Lázár, ő ismer engem! Please Kérlek! tell Lazarus Mondd Lázárnak! I need help. Segítségre van szükségem! I am begging. Könyörgöm, koldulok! Lazarus was begging on earth. Lázár a földön koldult. Now the rich man is begging. Most a gazdag ember koldul. After they died, Miután meghaltak. tell Lazarus. Ott volt Lázár. Lázár! I know he's a beggar. Tudom, ott van, küld el Lázár! Tudom, hogy I ő know koldul! he's sick. És tudom, hogy I know he got sore all over him. beteg, teli van fekélyekkel. But I don't mind. De most nem érdekel, nem I törődök am ezzel. desperate. Csak azt I am szeretném, desperate. annyira... I am desperate. Desperate. Annyira el vagyok keseredve. Tell Lazarus Mondd Lázárnak, to put his finger hogy csak az ujját tegye be a vízbe. in the water A vízbe. and put in my mouth. És ezt tegye utána a szájamba. Not for a cup of water. Még csak egy pohár vizet sem kér. You and I know Mind a ketten tudjuk, the rich men, hogy a gazdag emberek they drink bottled water. ilyen üvegből iszák a vizet. They don't drink dirty water. Nem isznak koszos vizet. What happened? Mi történt most akkor? How can a rich man Hogyan van az, hogy a gazdag ember begin to ask for water? most koldul, Beg for water kéri a vizet from a poor man, egy szegénytől. a poor, dirty, sick beggar. Egy szegény, beteg koldustól. Why? Miért? I will tell you. Elmondom miért. He was rich Ő gazdag volt in the flesh, Istenben. poor Szegény volt towards God. Istenben. He never gave his soul attention. Soha nem törődött a lelkével. He never gave his soul food. Soha nem adott ételt a lelkének. Do you know why? Tudod miért? Because the soul is not looking for chicken. Azért, mert a léleknek nem csirke kell. All the soul wanted, A lelke csak azt akarta, give me Jesus. add nekem Jézust. But he refused. De megtagadta ezt a kérését a lelkének. Now let me tell you. Most hadd mondjam el neked. Do you know why? Tudod, hogy miért? Lazarus was carried. Vitték föl Lázárt az angyalok? It happened to me. Ez velem is megtörtént. I was carried by two angels. Engem is 2 angyal felvitt. I'm going to tell you the name of the angels. Elmondom az angyalok nevét is. I will tell you how they look. Elmondom, hogy néztek ki az angyalok. If you are a child of God, Ha Isten gyermeke vagy, when you die, amikor meghalsz, you will see them. akkor te is látni fogod őket. You will not see them now. Most még nem látod őket. Do you know why? Tudod miért? It's not necessary. Mert nincs is rá szükséged, hogy lássad But őket. when you are about to die, De amikor már majdnem meghalsz, your spirit will come out.
akkor kijön a szellemed, you will see them clearly. és látod a dicsőséget, Because they are spirit. mert ők szellemek, szellemi lények. So spirit will see spirit. Szellem látja a szellemet. But now you are in the flesh. De most testben élsz, You don't need to see them. nem kell, hogy lássad őket. They will only show themselves at the last point of your life. Az életednek csak az utolsó pillanatában mutatják meg magukat az angyalok. Why are they showing themselves? Miért mutatják meg magukat? Because they want to take you home. Azért, mert haza akarnak vinni téged. Hallelujah! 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 Are you tired? Elfáradtatok? No, you are tired. Nem vagytok fáradt. If you are not tired, Ha nem vagy fáradt, can I hear your voice? Hallelujah! 2001. 2001-ben I died on car accident. egy autóbalesetben meghaltam. To make it short, Hogy rövidre fogjam a történetet. before that accident, Ezelőtt az autóbaleset előtt I had a problem with my wife. összevesztem a feleségemmel. We had an argument. Vitatkoztunk. And that argument, Ebben a vitában I felt I was right. úgy éreztem, hogy nekem van igazam. I did everything I'm supposed to do, Mindent megtettem, amit úgy éreztem, hogy meg kell tennem. hoping that I am right. És reméltem, hogy jól csinálok mindent. And my wife did not understand me. A feleségem nem értett meg engem. On the process of the argument, Ahogy ottan veszekedtünk, my wife slapped a me. feleségem pofon vágott engem. That was very painful. Nagyon-nagyon fájt, rosszul esett. In Nigeria, Nigériában a woman cannot slap a man. egy nő soha nem ütheti meg a férjét, soha nem pofozhatja fel. The men are respected A férfiakat nagyon tisztelik, to the extent, végletekig. if you go to the police Hogyha elmész a rendőrségre, and tell police és azt mondod a rendőrnek, to come and arrest your husband, hogy jöjjenek és tartóztassák le a férjedet, tehát ha nőként elmész, police will tell you, akkor a rendőrség azt mondja neked, go back home and respect your husband. menj csak haza, mi tiszteljük ott a férjedet, indulj haza. If you go to your parents Hogyha elmész a szüleidhez, and tell your parents és azt mondod a szüleidnek, that your husband is evil, hogy a férjed gonosz, your parents will tell you, a szüleid azt mondják neked, asszonynak, your mother will tell you, az anyád azt mondja majd neked, I am in my husband's house. én az én férjem házában vagyok, You go back to your husband's te house. pedig hazamész a te férjed házában. So because of that, Emiatt wives, they respect their husband. a feleségek nagyon tisztelik a férjüket. And we men, És mi, férfiak, we enjoy that. nagyon élvezzük ezt. But it's very strange Egy nagyon fontos dolog, furcsa dolog when történik. your wife Ha egy feleség raise up her hand felemeli a kezét, and slap you bad. és téged erősen pofon vág. It was terrible. Borzasztó volt. I look into her eyes. Szemébe néztem, I walk away from her. hátat fordítottam neki. I walk into my room. Bementem a szobámba, I close my door. magamra zártam az ajtót. I never want to talk to her again. Soha többet nem akarok vele egy szót sem beszélni. By 12 midnight, Éjfélkor my wife came knocking on my door. feleségem odajött és kopogni kezdett az ajtóban. Please, I am sorry. Kérlek, sajnálom, I don't mean to do this. nem akartam ilyet csinálni. The devil have caused me problem. Az ördög csinálta ezt velem. It's the devil. Ez az ördög volt. I said, Azt mondtam neki. if it's the devil, Igen, az ördög volt az? okay, Oké. the devil have finished with you. Az ördög most már nem akar vele semmit csinálni? I have not finished Nem with you. akar büntetni téged? Na majd én megbüntetlek téged. Do you know why I said that? Tudjátok, miért mondtam ezt? I have a plan in my heart. Azért, mert kiterveltem már a szívemben egy tervet. What was the plan? Mi volt ez a terv? I want to punish her Meg fogom büntetni őt. for slapping me. Azért, hogy pofon vágott But engem. because I'm a pastor, De mivel én pásztor vagyok, I want to punish her technically. valahogy ügyesen akarom megbüntetni őt. And do you know how I want to do that? Tudjátok, hogy akartam megbüntetni? I want to send her to stay with my parents for 1 year. Egy évre elküldöm magamtól a szüleim házába. Éljen velük. I will stay in the city Én ott maradok a városban, and she will go to the village and stay with my parents for 1 year ő pedig elmegy szépen a szüleimhez, falura, és ott fog élni 1 évig. for slapping me Azért, hogy pofon vágott engem. so that she can learn her lessons. Hogy megtanulja a leckét ebből. That was why I never want to
accept her apology. Ezért nem akartam elfogadni tőle a bocsánatkérést. That was why I didn't want to forgive her. És ezért nem akartam megbocsátani neki. I want to satisfy myself first. Először magamnak akartam kielégülést I want szerezni, to vagy punish her first. először meg akartam büntetni, hogy én nekem jó legyen. Then maybe I can listen. Lehet utána majd hallgatok rá valamit. Maybe 6 months, maybe 2 months, maybe 1 year, I don't know. But let me do what I feel like first. Először én akarom jól érezni magam, aztán majd 2 hónap, 6 hónap, vagy 8 hónap, vagy 1 év után majd meglátjuk, mi lesz. Then on Friday morning, Péntek reggel pedig, következő nap. remember she slapped me on Thursday night. Tehát csütörtök este volt az, amikor pofon vágott. On Friday morning, Péntek reggel I came out of the room. kijöttem a szobámból, I jumped into my car. beültem az autómba, She still begged for forgiveness. megint könyörgött nekem, hogy bocsássak meg I neki. refused. Nem voltam hajlandó. I drove to my parents. Fogtam az autót, oda mentem a szüleimhez, I told them what my wife did. és elmeséltem neki mindent, hogy And I mit told tett them velem a I want to bring feleségem. her here. Mondtam nekik, ide akarom hozni hozzátok. My mother said, yes, bring her here. Anyukám azt mondta, igen, hozz ide őt. I will teach her how to respect her Majd husband. megmutatom neki, hogy kell tisztelni a férjét. But if I remember very well, De ha jól emlékszem, my mother is not respecting my father too much. az anyukám nem tisztelte olyan túlságosan azért a férjét, az apukámat. But my father was not willing. De az apukám nem volt olyan biztos ebben. My father said, are you sure this is what you want to do? Az apukám azt mondta, biztos vagy abban, hogy ezt akarod csinálni? I said, yes. Azt mondtam, igen. Then I went back Visszamentem hozzá a városba, to bring my wife home. hogy beültessem az autóba, és elvigyem a szüleimet. I know it will break her heart. Tudtam, ez jól összetöri majd a I szívét. know that is the worst thing I can do to her. Ez a legrosszabb büntetés, amit csinálhatok I vele. know she loved me so much. Tudtam, mennyire szeret I engem. know we were living a good life. Tudtam, hogy milyen jó We were living életünk in van. the city. Ott élünk a Now, for városban. me to send her to that village Azt, hogy visszaküldöm őt a kis faluba. is not going to be good. I know it's a big punishment. Tudom, hogy nagy büntetés lesz neki, nem But fog jól I lesni. don't mind. De nem érdekel. I just want her to know my power. Azt szeretem volna, hogy tudja, hogy nekem I van just hatalmam want her to fölötte. know that I am the boss here. Én vagyok itt a You főnök, cannot slap me. és nem vághatsz engem pofon. But De that's all I know. csak annyit tudok, But there are things that I didn't know. ennyit tudok. Viszont voltak dolgok, amiket nem tudtam. Do you know what I didn't know? Tudod, mit nem tudtam? I didn't know Nem tudtam azt, that I will die hogy aznap, that Friday. azon a pénteki napon még meg fogok halni. I know I want to punish my wife. Csak azt tudtam, meg akarom büntetni a I feleséget. know I want to send her to my parents for 1 year. Tudtam, vissza akarom küldeni őt a szüleimhez 1 évre. But I didn't know De nem tudtam azt, that I'm going to die on that hogy Friday. azon a pénteken meg fogok halni. You are here. De ti most itt vagytok. You know Tudjátok, all you want to do. mindazt, amit csinálni akartok. Tudjátok. You know where you want to go. Tudjátok, hova akartok menni. You know the crime you want to commit. Tudod, hogy milyen bűncselekményt akarsz elkövetni. You know how many cigarettes you will smoke today. Tudod, hogy még hányszor akarsz ma rágyújtani. You know all the friends that will visit you. Tudod még, hogy milyen barátaid vannak, haverok, akik meg fognak látogatni még But téged let ma. me ask you one question. Egy valamit hadd kérdezzek meg. Do you know when you will die? Tudod, hogy mikor fogsz meghalni? You don't know. Nem tudom. Very dangerous. Nagyon veszélyes dolog ez. As I was driving home, Ahogy mentem hazafelé az I autómmal, was driving to go and take my wife. hogy a feleségemet vegyem és beültessem és hazavigyem, In my heart, szívemben I was thinking, ezen I gondolkoztam. will say to her, Azt mondom neki, come, let's go to the village. gyere, menjünk a faluba, And she don't know my plan. és nem ismer, nem tudja, hogy mit terveztem I el. was planning what to do. Már terveztem, hogy hogyan fogom rávenni őt erre, The process, a lépésenként. the brake of my car failed. Egyszer csak, ahogy mentem hazafelé, egyszer csak teljesen elszállt a féke az autómnak. I lost my brake. Semmi, teljesen tönkrement a fék. And that place was a bad road. Pont odaértem, egy nagyon rossz út volt ez, A valley. lefelé egy völgybe The vezetett. road is so bad Annyira rossz volt ez az út, to the extent olyan mértékben, that there was a concrete hogy az út végén ott volt egy ilyen betonfal, that was used to prevent you from falling inside the pit. azért építettek oda, hogy az emberek, akik nem tudnak megállni, nehogy leessenek a mögötte lévő szakadékba. When I lost my brake, Amikor elszállt a fék, I was shouting, elkezdtem kiáltani, Jesus! Jézus! Jesus! Jézus! Then I hit the car.
és az autóval neki mentem ennek a betonnak, on that concrete. ennek a betonfalnak. The steering came here A kormány teljes erővel elbecsapott, and gave me serious injury. és súlyosan megsebesített. I sustained bad injury in my heart. Belül a szívem is megsérült, súlyosan. And darkness covered my eyes. Azonnal elsötétült minden előttem. The more I tried to breathe, Minél jobban próbáltam levegőt venni, I couldn't. annál kevésbé tudtam. If I tried to breathe, Próbáltam levegőt venni, it's like somebody is choking me inside. olyan volt, mint hogyha valaki belül folytogatott volna. I was suffocating. Akkor majdnem megfulladtam. Blood was coming out everywhere. Mindenütt ömlött belőlem a vér. Then people took me to hospital. Mások kiúztak a kocsiból, elvittek egy kórházba. In the hospital, Kórházban my wife arrived. megérkezett a feleségem. The doctor said to my wife, Doktor azt mondta neki, your husband a férjed will not survive. nem fogja ezt túlélni. The injury is too much. Túl súlyos a sérülése. But all you can do, De egy valamit tehet take még, him to a better hospital vidd előtt egy jobb kórházba, where they can help him ahol more. segíthenek neki jobban. And my wife took an ambulance. Feleségem szerzett egy mentőautót, And they put me in the ambulance. betettek a And they mentőautót, were rushing to a better hospital. és elkezdtek száguldani velem egy jobb kórház felé, a városban. As the ambulance was going on a high speed, Ahogy nagyon gyorsan ment ez a mentőautó, suddenly hirtelen something happened to me. valami történt velem. The pain disappeared. Eltűnt a fájdalom. Listen, child of God. Figyelj, Isten The gyermeke! pain disappeared. Eltűnt minden fájdalom. I can breathe. Hirtelen tudtam levegőt venni. Oh, I feel I'm fine now. Úgy éreztem, hogy jól érzem magam. Then I was able to talk Képes voltam arra is, hogy beszélni kezdjek. because I couldn't talk. Előtte nem tudtam. Then I prayed, Elkezdtem imádkozni. Father, Atyám, I'm sorry. sajnálom. Forgive me. Bocsáss meg nekem. I said to my wife, Azt mondtam a feleségemnek. look after the children. Törölj, vagy viselj gondot a gyerekekről. Take care of the church. Viselj gondot a gyülekezetről. But while I was talking, De ahogy beszéltem, I was feeling my eyes is so heavy. úgy éreztem, hogy csukodik le a My szemem. eyes was closing. Olyan álmos voltam. I feel I want to sleep. Úgy éreztem, aludni akarok. The sleep was so heavy on me. Olyan mély álom közeledett felém. That is why I say to people, Ezért mondom az embereknek. death is not painful. A halál nem fájdalmas dolog. But let me tell you what is painful. De hagyd mondjam el, hogy mi az, ami fájdalmas. Accident can be painful. Lehet, hogy a baleset fájdalmas. The bullet can be Lehet, hogy painful. egy golyó, ha lelőnek, fájdalmas. The plane crash can be painful. Ha lezuhan egy repülővelet, fájdalmas lehet. Whatever that come to kill you Az, ami téged megöl, can be painful. lehet, hogy fájdalmas. But immediately you want to die. De azután már szinte meg akarsz halni. It's not painful. Az nem fájdalmas ugyanis. Death look like a sweet sleep. Azért, mert egy ilyen édes álomnak tűnik egy haldokló számára a halál. When you want to give up the ghosts, Amikor fel akarod adni a lelkedet, you will look like you want to sleep deeply. úgy tűnik, az érzésed van, mint hogy csak mélyen aludni akarnál. I didn't know I was dying. Nem tudtam akkor, hogy haldoklom. But I said few things that was reasonable. De elmondtam néhány dolgot, ami úgy jónak tűnt a szemeimben. And those things I said, Ahogy ezt kimondtam, my wife was not comfortable. a feleségem egyáltalán nem örült She ennek. suspects something is wrong here. Látta, hogy valami nem stimmel. And she was shaking me. You will not die in the name of Jesus. Please, don't close your eyes. You will not die in the name of Jesus. Elkezdett rázni engem, és mondta, ne csukd be a szemed, nyisd ki a szemed, nem halhatsz meg Jézus nevében. While my wife was busy, És amikor a feleségem így rázott, suddenly, hirtelen two angels két angyal jelent. came inside the ambulance. Bejöttek a mentőbe. My wife didn't know. A feleségem nem is tudta ezt. That's why I said to you, Ezért mondom neked, when your beloved ones will die, amikor meghal a you szeretted, will be there. vagy te, akkor te ott The leszel. doctor will be there, Ott lesz az orvos, busy checking their hearts. ez nézi a szívét. The angels Másiknak. will come. Jönnek az angyalok, They will take the person away. és utána azt a személyt elviszi. My wife was there. A feleségem ott volt, She didn't know something is going on. de nem tudta, hogy mi She was történik busy. You will not die in the name közben. of Jesus. Csak mondta, hogy nem halhatsz meg Jézus nevében. And the angels came. Az angyalok jöttek. Do you know how they look? Tudjátok, hogy néztek ki? They are not like the Europeans. Nem úgy néztek ki, mint az They are európaiak. not like the Egyptians. Nem úgy néztek ki, mint a They cigány are emberek. not like Nigerians. Nem úgy néztek ki, mint a nigériaiak. Their color is pure white. Az ő bőre színük Bright like a white cloud. fényes, ragyogó, Shine felhő, like a light. áttetsző, And fényű, they are transparent. és áttetsző, When you gyönyörű look, you can see through them. színük
van, át tudsz látni rajtuk But they keresztül. have that shape of human De being. egy emberi lénynek az alakjára hasonlítanak. Vannak lábaik, Their hands vannak kezeik, and the wing. és vannak szárnyaik. And they came in. Oda bejöttek, And this one took me by my right hand. az egyik megfogta a bal karomat, But before they took me, de mielőtt elvittek I volna, tried to talk, próbáltam beszélni, to tell my wife what is going on. mondani a feleségemnek, hogy mi történik itt most. But they shut me up. De így csináltak az angyalok. And this Maradj one csöndben. took me by my right arm. Egyik megfogta a jobb karom, And this one took me by my left arm. másik a bal karom. The Bible said, Biblia azt mondja, when Lazarus died, akkor Lázár meghalt, he was carried. az angyalok felvitték őt. They came to carry me. Ők is eljöttek, hogy engem is elvigyenek. If you are a child of God here, Ha Isten gyermeke vagy, when most, you die, akkor meghalsz, they will carry you. téged is el fognak vinni az Shout angyalok. hallelujah. Halleluja! When they carried me Amikor elvittek engem, to go out, kimentünk a mentőből, I turned around. megfordultam. I saw my wife. Láttam a feleségem, I saw my body. láttam a testem, My wife was still busy. feleségem még mindig rángatott. You will not die in the name of Jesus. Jézus nevében nem halsz meg. Oh, Oh, I'm here. én itt vagyok, I'm here. én ott is vagyok, But de the one with the angels az, amelyik az angyalokkal volt, is smooth and sound. az a részem jól volt, egészséges volt. No sickness. Semmilyen betegség nem támadta, No pain. semmilyen fájdalom nem volt. But the one on the floor De az ott a földön is full of blood. teli volt vérrel. After I look, Miután visszanéztem, I feel like telling my wife, úgy éreztem, hogy azt akarom még mondani a feleségemnek, but it's not allowed. akartam mondani valamit, de nem volt megengedélyezve, nem volt szabad. They took És me. elvittek. Where did they take me to? Hova vittek engem? I'm going to make it short because the weather is cold. Hideg van, nem fogom hosszúra húzni. Where did they take me Hova to? vittek engem az angyalok? I found myself alone. Egyedül találtam magamat. No father, no mother, Nem no volt ott wife, no apám, children, anyám, gyerekek, feleségem. no tree, no house. Nem volt ház, nem volt fa. Everywhere was white cloud. Mindenütt csak fehér felhők volt. I can't see anybody. Senkit nem láttam. Then Utána I was worried. aggódni kezdtem. Where is these two angels that brought me here? Akik idehoztak, az a két angyal, hova lettek? Immediately, Azonnal I saw someone láttam valakit. very far. Nagyon I messze. said, yeah, someone is there. Mondtam, valaki ott van. Immediately, Azonnal, he is már here. előttem áll. He is standing before me. Ott állt előttem. And he called me Daniel. És a nevemen szólított, Dániel. Oh, but there is something about his voice. De valamilyen egészen különleges volt a hangjában. His voice is like many voice. Az ő hangja olyan, mint sok hang. It's like when so much people is talking to you, Akkor egyszerre sokan szólnak hozzá. but it's one De voice. egy hang volt. It's sounding like echo. Olyan volt, mintha visszhangzott volna. When he called me Daniel, Amikor azt mondta, Dániel, you are worried about the two angels. aggódsz a két angyal miatt. Don't worry. Ne aggódj. The two angels that brought you here, A két angyal, ők idehoztak téged. they are done with you. De nekik már nincs semmi dolguk veled. That was where he gave me this lecture. Ott mondta nekem ezt a következő dolgot az Úr. What I'm about to tell you now Amit most elmondok nektek. is what Jesus told me. Ezt Jézus mondta nekem. And do you know who this person is? És tudod, hogy ki volt ez az ember, aki a személy? He is Jesus. Jézus volt, ki ott állt előttem. Hallelujah! And he said, Daniel, Azt mondta, Dániel, those two angels that brought you, az a két angyal, akik idehoztak, they are meant to follow you all the days of your life. nekik az volt a feladatuk, hogy az életed minden napján kövessenek téged. If you receive Jesus Amikor befogadod Jézust az as your életedbe, Lord uradként, and Savior, megváltottként, immediately azonnal you have received life.
Kaptál életet. And God will give you 2 angels És Isten ad neked 2 angyalt, to follow you. hogy kövessenek téged. He said to me, Azt mondta nekem, angel by your right, a jobb oldalon az angyal, his name is goodness. az ő neve jóság. The angel by your left side, Az bal oldalon az angyal, his name is mercy. neve pedig kegyelem. And goodness and mercy Az Úrnak a kegyelme és jósága follow you követnek téged all the days of your minden napján. If you are a child of God, Ha Isten gyermeke vagy, you are not alone. akkor nem vagy egyedül. The Holy Spirit is inside you. Szent Szellem benned van, Goodness and mercy, jóság és kegyelem, vagy irgalom pedig they are following you. követnek téged. Let me tell you something. Hadd mondjak valamit neked. Sometimes Néha you are driving, vezeted az autót, you are sleeping. elhalszol. You don't know. Nem is tudsz róla. You are driving. Vezetés You are közben sleeping. elhalszol. And then the only time you will know you are sleeping, És csak akkor veszed észre, hogy elaludtál, when you hear a noise. akkor hallasz egy zajt. Oh, Bú. you open your eyes. Gyorsan felébredsz, felriadsz. Hey, Hey. but who was holding the steering? De ki az, aki tartotta közben a kormányt? Goodness and mercy. Jóság és kegyelem. They see you sleeping, Látják, elalszol, they help you. segítenek neked. Until when you open your eyes, Mindaddig, amíg ki nem nyitod meg én a szemed. you can take your steering back. When you open your eyes, you can take over your steering. Utána megint te veszed át a kormányzást. Let me tell you something. Hadd mondjak valamit. Do you know why they follow you? Tudod, hogy miért követnek téged? That life Az az élet, you have amit kaptál, is the life of az Christ. Krisztus élete. It's not your life. Nem a te életed, It's the life of Christ. Krisztus élete, ami It's benned van. important life. Nagyon fontos életed. It's a precious life. Drága élet. You have to live that life Ezt az életet kell élned. for Christ. Krisztusért. They take record. És ők pedig feljegyzéseket What csinálnak. are you doing with this life? Mit kezdesz ezzel az élettel? What are you doing with this life? Mit kezdesz ezzel az élettel? Why? Miért? When you die, Amikor meghalsz, they will take you ők vesznek téged, home hazavisznek. for judgment. Az ítéletre. Is what he told me. Ezt mondta Jézus. The judgment Ítélet jön. is not for unbelievers. Az ítélet nem a hitetlenek számára van. The judgment Az ítélet is not for those who don't have Christ. nem azoknak van, akiknek nincs Krisztusuk. Do you know why? Tudod miért? Because they don't have Christ. Azért, mert nincs Krisztusuk, They don't have life. ezért nincs életük. The reason why Ennek az oka az, the Bible hogy a Biblia azt mondja, did not call the name of the rich man ezért nem nevezte nevén a gazdag ember, például a Biblia. is because he don't have life. Azért, mert nincs élete. And God don't know his name. Isten nem ismeri, nem regisztrálja az ő nevét. The reason why Miért? God called the name of the rich man Miért nem nevezte Isten a gazdag embert a nevén? was Az volt az oka. the reason why God called the name of Lazarus. És annak az oka pedig, hogy Lázárnak mondta a The nevét, poor man a szegény embernek, was because azért volt ez, God mert Isten knew him ismerte őt. the day he received Jesus. Azon a napon, amikor elfogadta Jézus. And God writes his name in the book of És life. Isten felírta Lázár nevét az élet könyvébe. That is how God knew the name of the poor man. Innen ismerte Isten a szegény embernek a nevét. De a gazdag Have embernek no life. nem volt élete, And the Bible said, és a Biblia azt mondja, you are condemned already. hogy akinek nincs Jézusa, az már If you ítélet alatt did not van. receive Jesus, Ha nem fogadtad el you Jézust, are condemned already. károsztatás alatt vagy When már you eleve. die, you go to És hell. utána egyből mész a That pokolba. was why the rich man died. Ezért halt meg a gazdag, And he saw himself in hell. és eltemették, és a pokolban találta Now magát. let me tell you something. Hadd mondjak valamit. Those who will be judged Azok, akiket ítéletre visznek, are the Christians, azok a keresztények, the born again. az újjászületett. Why? Miért? This life Ez az élet, I gave you amit adtam neked, is not your life. ez nem a te életed már, It's the life of ez Christ. Krisztus élete, ami benne. That's why you are a Christian. Ezért vagy Krisztusi ember, keresztény. How did you live the life? Hogyan élted ezt az életet? What did you do with the Mit life? kezdtél ezzel az élettel? Give me account. Számolj el vele. That is judgment. Ez az ítélet. He said to me, Daniel, Azt mondta nekem Jézus, Dániel, come let me take you to the paradise. gyere, hagyj vigyelek el a paradicsomba. In a twinkle of an eye, Egy we are in the paradise. szempillantás alatt ott voltunk a paradicsomban.
Now let me tell you one important thing about paradise before I go ahead. Mielőtt folytatnám, mi a fontos dolog a paradicsomban? I'm happy with these two pastors Nagyon örülök, ez a két pásztor for them to overcome their flesh legyőzte a test indulatát, and come together. és egymásra találtak, They'll do program together. hogy közösen szervezzék meg ezt a programot. In paradise, A paradicsomban I saw people, láttam az embereket, many people. sok ember, They were in paradise. ott voltak a paradicsomban, There's one thing about paradise. egy valamit fontos volt Jesus tudni said to me, paradicsomról. Jézus azt these mondta, are children of God ezek Isten gyermekei from all over the az world. egész világról. Do you know what happened? Tudod, mi történt? They have the same color like the angels. Mindegyiknek ugyanolyan a színe, mint az angyaloké. Do you know what? Tudod mit? Their height, Mindegyik milyen magas? the same. Ugyanolyan magas. Their size, Méretük the same. ugyanolyan. Their color, A színük the same. ugyanaz. Their voice, A hangjuk the same. ugyanaz. They sing, Ahogy énekelnek, they raise their hand. fölemelik a kezüket, All the hand goes up. egyszerre teszik. All the hands goes down. Egyszerre teszik le a The kezüket. same time. Ugyanakkor. Everything the same. Minden, amit ugyanolyan And he minden. said to me, Daniel, És azt mondta Dániel, these are my church. ez az én egyházam. I bought them with my precious blood. Az én drága véremen váltottam, vásároltam meg Did you őket. see they are one? Látod, hogy ők egyek. They are one. Ők egyek. Their size, Az ő their méretük, color, színük, their voice, hangjuk, they are one. egyek. But on earth, De a Földön my church is fighting each other. egyházam harcol egymás ellen. They are not one. Ők nem egyek, But this is where they are coming. pedig ide akarnak jönni. When they die, Amikor meghalnak, they come here. ide jönnek. Church, Egyház, why can't you be one? gyülekezet. Why can't you unite Miért nem tudtok egységben lenni? and forget your differences Elfelejteni a különbözőségeket. and worship God És együtt imádni Isten. and come together És összejönni. and do the will of God És Isten akaratát and love one megcselekedni. another? És szeretni egymást. Because Azért, when we mert die, amikor meghalunk, we are going to the same place. ugyanarra a helyre megyünk mi is. Now listen to me. Most figyeljetek, I want to tell you szeretném elmondani nektek, what you will never forget in your life. amit soha nem fogtok elfelejteni az életetekben már. This thing happened in hell. Elmondom, mi történt a pokolban. He said to me, Daniel, Azt mondta Jézus, Dániel, I want to take you to heaven. most elviszek téged a mennybe, We were in heaven. azonnal ott voltunk a mennyben. Time will not let me tell you what happened in heaven. Nem mondom el részletesen, nincs időnk, hogy mi történt a mennyben. But in hell, De a pokolban I must tell you. elmondom neked, mi történt. Immediately he said to me, Daniel, Azt mondta nekem, Dániel, let's go to hell. menjünk a pokolba. Oh my God. Ó, Istenem. In a twinkle of an eye, Szempillantás alatt here we are in hell. ott voltunk a pokolban. Do you know why I want to tell you what happened in hell? Tudod, miért akarom elmondani neked, hogy mi volt a pokolban? Jesus did not judge me in paradise. Jézus nem ítélt meg engem a paradicsomban. He did not judge me in heaven. Nem álltam ítélőszék elé a mennyben. Do you know where he judged me? Tudod, hogy hol ítélt meg engem? In front of the gate of hell. A pokol kapuja előtt. Why? Miért? I want to tell you. Elmondom. It's important. Nagyon fontos ez. Child of God, Isten gyermeke, don't be careless ne légy gondatlan over your soul. a te lelkeddel. Don't be careless over your relationship with God. Ne légy gondatlan, hogy milyen a kapcsolatod Istennel. Heaven is real and hell is real. A menny is valóságos, és a pokol is valóságos. People go to paradise every day and people go to hell every day. Minden nap mennek emberek a paradicsomba, és minden nap mennek emberek a pokolba. It's very easy to go to paradise and also very easy to go to hell. Nagyon könnyű a paradicsomba bejutni, és nagyon könnyű a pokolba is bejutni. In hell, A pokolban we were standing. ott álltunk, There was no hell. nem volt, I can't see any hell. nem láttam még a pokolt, But why do I know we're in hell? de mégis honnan tudtam, hogy ott Because állunk he a said, pokolnál? Daniel, let us go to hell. Mert Jézus azt mondta, Dániel, menjünk a pokolba. While we were there, Amíg ott álltunk, he lifted up his hand fölemelte a kezét, and put down his és hand. letette a kezét. And the gate of hell opened. És azonnal megnyílt a pokol kapuja. When the gate opened, Amikor megnyílt a kapu, that was when I saw hell. akkor láttam meg a pokolt. People were screaming and crying. Az emberek üvöltöttek, sírtak. Let me tell you, Hadd mondjam el, we are free here, szabadok vagyunk itt most, but go to prison. de hogyha elmész a börtönbe, There are people in prison. vannak emberek, akik börtönben Right vannak. now, Most is vannak. people are suffering in prison.
Emberek, akik szenvednek a börtönben. They cannot see their family. Nem láthatják a családjukat. They can see them once in a while. Nem láthatjuk They cannot eat what they szeretteiket. want to eat. Nem azt tesznek, amit akarnak. That is how it is. Így van ez. People are in paradise. Az emberek vannak People are in hell. Most is vannak emberek a pokolban. Hell is a spiritual prison. A pokol egy szellemi It's börtön. a place of torment. Gyötrés hely. Don't go to hell. Ne kerülj a pokolba. Now let me tell you this. Hadd mondjam el. While I see Amíg ott people az emberek screaming, üvöltött, crying, sírtak, shouting, kiáltottak. they were being eaten by dangerous worms. Mindenféle veszélyes férgek falták őket fel. Some people were eating themselves. Voltak emberek, akik magukat falták fel. Different torments that I cannot explain. Mindenféle gyötrelem volt ott, amit le sem tudok írni. And what marvels me És ami engem legjobban megdöbbent, so much, annyira, I heard a voice. hogy hallottam egy hangot. The same way the rich man shouted, Úgy, ahogy ez a gazdag ember kiáltott. Father Abraham! Atyám Ábrahám! A pastor Egy pásztor in a hell pokolban shouted. kiáltott. If you're a pastor, Ha pásztor vagy, it's not a guarantee ez még nem garancia arra, that you will not go to hell. hogy te nem kerülsz a pokolba. Let me tell you why. Hadd mondjam el miért. Jesus said, Jézus azt mondta, at the last days, az utolsó napokban many people will come to me sokan jönnek oda hozzám. and say, Lord, És azt mondják, Uram, did I not cast out demons in your nem name? a te nevedben űztünk ki sok I démon. preach the gospel in your name. Prédikáltuk az evangéliumot a te And nevedben. Jesus will say to them, És Jézus azt mondja nekik, wait a minute, várj egy percet, let me check. hadd nézem csak meg. You will look at them, Rájuk néz, but I don't know azt mondja, you. nem ismerlek téged. Get you behind me. Kerülj hátam mögé. Who is casting out demons in his name? Ki az, aki kiűzi a démonokat az ő nevében? It's not a Muslim. Nem egy muzulmán, It's not someone who is not going to church. nem olyan valaki, aki nem jár gyülekezetbe. The person casting out demons Az az ember, aki kiűzi a in his démonokat, name, Jézus nevében, he must be a pastor. az biztos egy pásztor. I saw one in hell. Láttam egyet a pokolban. He cried, Kiáltott. help me! Segítsenek I am rajtam! a pastor! Én egy pásztor I vagyok! ate church money. Meg elvettem a gyülekezet pénzét! Pastor, be careful of money. Pásztorok, legyetek óvatosak a pénzzel! The devil is tempting pastors with money. Az ördög a pénzzel kísérti a pásztorokat. Do you know how? Tudod hogyan? If you're a pastor, A pásztor vagy. do not tell anybody Nem mond bárkinek is azt, if you are not paying your tithes. hogyha nem fizeted ki a You are tizededet, not a member of this church. akkor nem lehetsz tagja ennek a gyülekezetnek. No, Nem. you are wrong, pastor. Tévedsz, pásztor. What makes them the member of the church of Mit Jesus? tesz valakit Jézus Krisztus egyházának a tagjává? It's not the tithes. Az nem a tized, It's the blood of hanem Jesus. Jézus vére. Pastor, Pásztorok, have patience. legyetek türelmesek. Give them spiritual food. Adjatok neki szellemi táplálékot. Allow them to grow in the Lord. Engedjenek, hogy növekedjenek fel Let az them Úrban. grow. Adja nőjenek. They will find a need És utána majd megtalálják azt, to give to the Lord willingly. hogy milyen szükségek vannak, és When they megtalálják, grow. hogy hogyan tudnak saját akaratból adni az They Úrnak. will find a need to give to the Lord. Amikor felnőnek, életek lesznek, akkor épp Not lesznek, you hogy small maguktól akarnak már and adni. scare them away. Csak ne küld el őket amiatt, hogy nem adnak esetleg egyből. Now let me tell you this. Most hagyd mondjam el ezt. As I was watching, Ahogy figyeltem őket, Jesus said to me, Jézus egyszer csak azt mondta nekem, Daniel, Dániel, now you will face your judgment. most szembe kell nézned az ítéleteddel. I gave you my life. Odaadtam neked az életemet. How did you live it? Te hogyan éltél ezzel az élettel? Daniel, Dániel, do you know tudtad, you are a failure? hogy te egy kudarcos ember vagy, sikertelen, Are going to hell. és a pokolba kerülsz. I nearly go to hell. Majdnem pokolba I kerültem. was condemned to go to hell. Már ott volt az ítélet, hogy a pokolba kerülök. Why? Miért? Let me tell you this. Hadd mondjam el. I gave my life to Jesus. Odaadtam Jézusnak az When életemet, I was 16 akkor years, 16 éves voltam. I became a pastor. Pásztor When lettem, I was 19 years, 19 évesen. I got married. When I Megnősültem, was 24 years. 24 évesen. Now I am 44 years. Most 44 éves vagyok. I have 6 children, 3 boys and 3 girls. 6 gyerekem van, 3 fiú, 3 lány. I worked hard Keményen dolgoztam, to be
a child of God. hogy Isten gyermeke legyek. I worked hard Keményen to dolgoztam, make heaven. hogy a mennybe I kerüljek. believe in heaven. Hiszek a I mennyben. read it in the Bible. Hittem a mennyben. I Olvastam never a wanted to Bibliában. go to hell. Soha nem akartam a pokolba kerülni. But something went wrong. De valami félre sikerült. That is what I am here Ezért vagyok most itt. to correct in your life. Hogy a te életedben korrigáljam azt, If you don't have Jesus, aminek korrekcióra szüksége. Ha nem ismered Jézust, if you don't have Jesus, ha nincs Jézus az életedben, your case is bad. akkor nagyon-nagyon rossz helyzetben You vagy. don't have life. Nincs életed. The only way you can help yourself Egyedül csak úgy tudsz magadon segíteni, hogy először is is to give yourself Jesus. odaadod magad Jézusnak. And that is where you will start. Itt kezdődik minden. But if you have Jesus, De ha Jézus az életedben van, let me tell you, hagyd mondjam el, you are playing games akkor még mindig csak játszadozol, that you don't know. és nem tudod, hogy mi van igazán. It happened to me. Ez történt velem. Jesus is real. Jézus valóságos. Heaven is A real. menny But valóságos. let me tell you what happened. De hagyd mondjam el, mi történt velem. Jesus said to me, Jézus azt mondta nekem, Daniel. Daniel, you are condemned ítélet alatt vagy. for hell. A pokolba kell Now I'm menned. seeing a pastor in hell. Láttad a pásztort a Now pokolban? as a pastor, I also have to go to hell. Mondtam, nekem pásztorként szintén a pokolba kell mennem? Now I say no. Azt mondtam, nem uram, No! nem. I am a pastor. Én pásztor I am a vagyok. child of God. Isten gyereke vagyok. No! Nem. I was shouting. Kiáltottam. And Jesus turned his back on És me. Jézus pedig hátat fordított nekem. And that was when fear came upon me. Elkezdtem rettegni. He was so nice. Olyan kedves volt előtte. From paradise to Paradicsomtól a He mennyig. was so nice. Olyan kedves volt But hozzá. now, De most everything changed. minden megváltozott. When he turned his back, Amikor hátat fordított nekem, the next thing, következő dolog, as I was shouting, ahogy én ottan üvöltöttem, he said, Daniel, azt mondta, Dániel, stop! hagyd ezt abba. Did I not warn you? Nem figyelmeztettelek téged If you előre? love me, keep my commandment. Hogyha szeretsz engem, tartsd meg a parancsolataimat. Daniel! Dániel, On Thursday night, csütörtök este, your wife slapped you. feleséged pofon vágott téged. The same night, Ugyanazon az este, your wife came begging you, a feleséged könyörgött neked. please forgive me. Kérlek, bocsáss meg nekem. Please forgive me. Kérlek, bocsáss meg nekem. You refused. De te megtagadtad tőle ezt. On Friday morning, Péntek reggel your wife came a feleséged jött, begging you. könyörgött neked, You refused. és mégis újból megtagadtad Your a bocsánatot. anger, A te haragod, your anger a te haragod, and your és unforgiveness a meg nem bocsátásod expose you to the devil. azt tette veled, hogy támadási felületet biztosítottál az ördögnek, And the devil strike you with accidents. és az ördög pedig ezzel a balesettel megvert téged. Because you allow your anger and your unforgiveness to expose you to the devil's attack. Azért, mert az ördög előtt támadhatóvá váltál a haragod és a meg nem bocsátásod által. And when the accident came, És amikor jött a baleset, you were dying. meghaltál. I came Én eljöttem, and gave you the last grace. és megadtam neked az utolsó kegyelmet, Daniel, mondta Jézus. did you remember when the pain disappeared? Dániel, emlékszel, amikor eltűnt minden fájdalmad? Did you remember when you breathed in? Emlékszel, amikor megint lélegezni tudtál? That was the last grace. Ez volt az utolsó kegyelem. Every child of God Istennek minden gyermeke, is the will, is God's will ez Isten akarata, to bring you to heaven. hogy téged a mennybe God will do vigyen. everything to make sure you come to heaven. Isten mindent megtesz, hogy valóban a mennybe That kerülj. is why He always gives you the last grace. Ezért adja meg neked mindig mindenkinek az utolsó The kegyelmet, last az grace ő gyerekeinek. is for you to pray the last prayer, Az utolsó kegyelem arra van, hogy elmond az utolsó imádat, to prepare yourself hogy felkészíts magadat, to go to heaven. hogy utána a mennybe kerülj. Every child of God, Istennek minden before gyermeke. you die, Mielőtt meghalsz, you will have that chance, megkapod még az that esélyt, opportunity ezt a to lehetőséget, pray your last prayer. hogy elmond az utolsó imádat. That last prayer, Ez volt az utolsó ima, that last az prayer utolsó ima prepares you felkészít téged arra for the last time. az utolsó alkalomra. Before you die, Mielőtt meghalsz,